Köszönöm szépen a meghívást. Egy hosszabb ének helyett szeretném inkább jobban bemutatni ezt a hangszert, aminek a neve kobosz. Úgyhogy azt gondoltam, hogy inkább több-kevesebbet fogok játszani. Az első az kimondottan egy egyházi ének lesz, hiszen idén lesz az egyik legnagyobb esemény, az a eucharisztikus kongresszus, a katolikusoknak a egyik legnagyobb ünnepe. Úgyhogy az első ének egy több száz éves magyar nyelvű hozsonna ének lesz a szólólemezemről. Örvendezzünk, jertek, áhítatos lelkek, Istenünk oltáránál. Nyissuk ki a lelkünk, vidám dalra keljünk, mi Úrunk, mire ánk vár. Fölséges az Isten, por előtte minden, por a föld, por az ég is, mik a földön élnek, mint a szegény féreg, szeret ő, szeret mégis. Fiát adta értünk, ő benne remélünk, főpapunk ő lett nékünk, áldozatunk ő lett, s érte Uram tőled, reméljük üdvösségünk. Szent, szent, szent az Isten, énekeljen minden, ég és föld imádjátok, közeleg az égből, dicsőséges fényből, szent neve legyen áldott. Egy szép egyházi ének, egy katolikus hozsanna, több száz éves. A következő pedig magáról erről a hangszerről szól, aminek az egyik legnagyobb mestere Kobzos Kis Tamás volt, aki Kossuth díjas és Liszt Ferenc díjas zenész volt, és egyben az én tanárom is, 7 éven keresztül tanított engem, úgyhogy szóljon az ő emlékére is ez az ének, magáról a hangszerről, a kobozról. Öngését koboznak, gyakran, ha te hallod, minden végságodat elmuglatni látod, gyönyörűségedet bánatra fordítod, szép száraz szemedet könyvezésre hozod, nem korcsmához való koboznak böngése, sem végtánchoz való gyönyörű zöngése, mert hozaték tőle elmegy ötrődése. Bújdosó elmének gondban törődése, hárfalan zengése gyönyörűséget hoz, hegedűnek hangja lakodalomházhoz, sípszónak a szava jó a serkocsmához. De kobosz pöngése elmetörődést hoz, regális orgona díszes templomokban, mikoron dicsérik Isten tének szókban, pozán és tortista az éneklő karban. Kobozz igen illik katonák karjába. Amint hallható, itt olyan szavak is elhangzanak, amik 400 éve még egészen másképp szóltak. Az utolsó, rövid ilyen kis dalom lesz, mint ahogy lehetett hallani, hogy a kobozz katonák kezébe való, úgyhogy egy igazi slágert szeretnék elénekelni. Ez egy katonai ének lesz, amit szerintem lehet, hogy többen is hallottak, mert nagyon népszerű
többen is feldolgozták már a szép szabadságra. A szép szabadságra, magyarság javára, törekedő jó úrunk. Úri dicsőségből, mint Krisztus mennyéből, alászállott gyámolunk. Szolgai ruhában, katona formában, hallgass meg az, mit írunk. Az, kinek örvendünk, most annak éneklünk, vitézlő öltözetben. Sisakban, fegyverben, lovakon, nyergekben, sátor alatt, mezőkben. Jól lehet sok kárban, de azért vígságban, magyarok örömére. Dobunkat perdítvén, trombitánk zendítvén, Jézust, Jézust kiáltsunk. Gyakran könyörögjünk, vitéz módon éljünk, országvesztőket roncsunk. Szegény szép hazánkért, magyar koronánkért, ideje vagdalkoznunk. Hadat igazgató, győzedelmet adó, bölcs és hatalmas Isten. Mutasd meg magadat, irgalmas voltódat magyari híveidnek. Kiért fejedelmünk és minden nép felünk, áldjon tégedet, ámen. Kiért fejedelmünk és minden nép felünk, áldjon tégedet, ámen.